Nos, a Gaussian-Splatting elliptikus foltokból felépülő térbeli modellezési módszer az egyik legújabb és legizgalmasabb területe a térbeli ábrázolásoknak, a valóságrögzítésnek, vagy úgynevezett reality capture-nek. Ennek során az emberi szem érzékelésének megfelelő módon építi fel a képünket, nagyon gyors renderelést tesz lehetővé, sokkal gyorsabbat, mint a mesek és textúrák esetén. Távolról nézzük a tereptárgyunkat, akkor csak a nagyobb részletek látszanak, úgy, ahogy az emberi szemmel, hogyha közelebb megyünk hozzá, akkor a teljesen apró feliratok is nagyon szépen kivehetők. Lehet benne ugyanúgy mozogni, térben mozogni, mint a valóságban, körbejárni. Itt van például ez a csövet meg tudjuk nézni jobbról, balról, alulról, fölülről, oldalról, minden irányból, és ugyanígy látszik minden. Itt ránagyítottunk, itt nagyon jól látszanak a feliratok, hát tulajdonképpen ennyi, egyelőre földmérési célra nem alkalmas, méretek pontos levételére nem alkalmas, csak közelítő mérésekre. A videón látható tartalmaktól, feliratoktól és egyebektől elhatárolódunk, kizárólag a részletezettség miatt választottuk ezt a felületet, és be kell valljuk, hogy talán a legelkölcsösebb oldalát mutattuk meg a víztoronynak. És ezúton kérünk elnézést Kalla úrtól, bár nem tudjuk, hogy ki ő.